Fényt kérek! Több fényt! Több emóciót, több boldogságot, több szeretetet kérek! Millenniumot kérek! A millennium, ez az egész világ, ez a lenyűgöző sorsok, a hihetetlen feltárások és a legfényesebb élmények helyszíne. Ez az a hely, ahol a felnőtt emberek nyíltan örülnek és nevetnek, pont úgy, mint gyermekkorukban. A millennium lebontja a határokat. Megsemmisíti a sztereotípiákat, forralja, felpezsdíti, felcsapja a hullámokat, és felemeli magasba a legméltóbbakat, a legfényesebbeket, a legmerészebbeket. Ez egy óriási tér, amely kitárul mindazoknak, akik az egészséges életmódot választották. A millennium kiút a határon túli pozitívumhoz. A millenniumon beteljesednek a titkos vágyak és a rejtett álmok. Óriási tervek születnek, és ezek a tervek, amelyek a szerencse csillaga alatt születtek, sikeressé válnak. A legnagyobb csillagok az országok legismertebb emberei, akiknek a nevét nem szükséges reklámozni. Megerősítik az általunk választott út helyességét. Itt szikráznak a tekintetek, villognak a mosolyok és énekelnek a szívek. Itt az eddig még nem látott szívélyesség és jókívánság atmoszférája uralkodik. Itt az ön sikerének jobban örülnek, mint a sajátjuknak. Itt a teremben lévő fülsüketítő ováció közepette léphet fel a színpadra, és csillagnak érezheti magát, mert azok az emberek gyűltek össze, akik készek hallgatni, és hallgatják is önt. Olyan elismerést, mint a millenniumon, sehol máshol nem talál. Lehetséges, hogy akár sírni is elkezd a millenniumon, de nem fogja szégyelni a könnyeit. Boldog lesz tőle, mert ezek a boldogság könycsepjei lesznek. Ajándékozza meg lelkét a boldogsággal. Hadd irigykedjenek azok, akik nem voltak ott a millenniumon. Milyen kár, hogy ők még nem voltak ott. Milyen jó, hogy még ott lehetnek. Töltődjön fel a millennium energiájával, és legyen olyan, mint egy erős űrhajó, amely a csillagokhoz igyekszik. Küzdje le a monoton hétköznapok vonzását, és haladjon előre a világba. Az indulás helye Moszkva olimpiai sportcsarnok. Az indulás ideje indulás.